Az Oktatáspolitikai Fórum megrendezésére azért kerül sor, mert az állam durván beleavatkozott a köznevelésbe, és ezzel kiszorította az önkormányzatokat a szakmai működtetésből. Kicsit szomorú vagyok, mert a napokban beszéltem több pedagógussal. És elég szomorú az a tény, hogy 2013. január 18-án attól kell tartani, hogy nyilvánosan meglátják, hogy hová megy el, hogy részt mere venni egy fórumon, félelem tölti el az embereket. Azért vagyunk itt, és annak örülök, hogy ilyen sokan, mert sokan le fogjuk győzni ezt a félelmet. Azt gondolom, hogy most egy picit plagizálni fogok. Polgármester úrral előzetesen sokat egyeztettünk, és most egy picit őt fogom idézni. Ő mondta, hogy van államosítás, ez is probléma, majd beszélünk is róla, meg sok minden egyéb, de az igazi gondot ő abban látja, hogy félelem van, és ez nagyon nagy baj. Abban látja, hogy értelmiségi embereket alatvalóvá tesz az államosítás. És hát tulajdonképpen valljuk meg őszintén, hogy az állam úgy tesz, mintha minden rendben lenne, miközben valójában az önkormányzatok gazdasági és humán erőforrására alapozva próbálja működtetni ezt a rendszert. Mert hát valljuk meg őszintén, hogy ez a rendszer még most úgy, ahogy működik, valószínűleg azért, mert ez egy olyan nagy rendszer, hogy a tehetetlenségi erő még viszi előre. Na de hát mi lesz később? Persze, hát ha az önkormányzatok ott állnak az iskolák mellett, mögött, akkor valószínű még egy ideig működni fog, de hát azért nagyon komoly gondok vannak. A közoktatás, vagy újkori nevén a köznevelés rendszere most átalakul. Valljuk meg őszintén, elmondtuk minden fórumon, mi nem értünk ezzel az átalakítással egyet, és hogy egy családból vett példát mondjak, azért úgy van az, hogy olyan gyerekeket vesznek állami gondozásba, ahol a család nem tudja betölteni a funkcióját. De azt gondolom, hogy ott kellett volna az államnak közbeavatkozni, ahol a fenntartó önkormányzatok nem tudták ellátni a funkciójukat. Jól működő családokból nem visznek el gyerekeket. Jól működő önkormányzatoktól nem kellett volna ilyen feladatot elvenni. Ha azt mondjuk, hogy egyébként az egykulcsos adó az mérhetetlenül ostoba, mert a válság kellős közepén való bevezetése, akkor, amikor a költségvetésnek, a mindenkori államnak és a politikának minden fillérre szüksége van, hogy a válság begyűrűző hatásával szemben védeni tudja a lakosságot, ekkor ereszt ki 500 milliárdot a költségvetésből, akkor azt mondom önöknek, hogy ez a 16-os szám, a tankötelezettség korhatárának a leszállítása szintén mérhetetlenül ostoba intézkedés, és majd ki fogok térni rá, hogy miért, hogy milyen társadalompolitikai és gazdaságpolitikai következményei lesznek egyetlen egy intézkedésnek, az oktatáspolitikán belül csak egyetlen egy szeletének a megváltoztatásában, és egyébként milyen mérhetetlen módon érzéketlen intézkedés. Kiket érint a tankötelezettség korhatárának a leszállítása? A legszegényebb gyerekeket. Azokat a gyerekeket érinti, akik nem születnek motivált családi környezetbe, akik nem látnak maguk előtt mintát, ahol az apuka és anyuka is sokszor végzettség nélküli, ahol a szegénység gördít maga előtt és újra termelődik, ahol nincs minta, ahol nincs motiváció, hogy a gyerek kamaszkorában az iskolába maradjon. Mi lesz azokkal a 16 éves fiúkkal és lányokkal, akik kiesnek az iskolapadból idejekorán? Mert mi a nagy baj? A 16. életévhez nem kapcsolódik semmilyen szakmai végzettség. Hova fognak ezek a gyerekek kiesni? Mert bizonyára nem adófizető állampolgárai lesznek ennek az országnak. Ki lesz az a foglalkoztató vagy munkáltató, aki szakmai végzettség nélkül ezeket a gyerekeket fel fogja venni? Milyen hiányokat fognak ezek a gyerekek egy életen át görgetni saját maguk előtt? Hova fognak kiesni ezek a gyerekek? Ha nem védi őket az állam. Nem a munkavilágába, hanem a megalázó segélyezés világába és a bűnügy világába. Mert ha egy gyerek megszületik, annak élni kell, annak enni kell. És meg fogja magának teremteni a betevő falatot.
és még mindig csak a 16. életévről beszélek, a tankötelezettség korhatárának a leszállításáról, hogy ennek milyen társadalom és gazdaságpolitikai hatásai lesznek, ha ezek a gyerekek nem állnak munkába, nem lesznek adófizetők. Csak ha egy kérdést hadd tegyek még föl. Ki fogja a Ratko-korszak gyerekeinek a nyugdíját kifizetni? Mert nem ezek a gyerekek fogják megtermelni, ugye? De érezni kell mindenkinek azt, és látni világosan minden magyar lakosnak, hogy nem lehet egy országba egy nyugdíjrendszert, egy szintén hatalmas ellátórendszert tacsra tenni, rövidtávú politikai érdekek miatt, mert pénzre volt szüksége hirtelen, és egyszerre olyan oktatási rendszert bevezetni, ami intézményesen zárja ki és rekeszti ki gyerekek tömegét a tudás megszerzésétől. Nem arra kell törekedni, hogy az egyébként szegénységgel küzdő, problémás gyerekek kikerüljenek az iskolarendszerből, hanem a politikának, a magyar társadalomnak abban kell összekapaszkodnia és egyetértésre jutnia, hogy a rendszer egészét és a rendszer szereplőit kell olyanná tenni, hogy ezekkel a problémás gyerekekkel is tudjanak mit kezdeni. Létrehozzák a hídprogramokat. Na nem arra a hídra kell gondolni, amin átmegyünk, ami egyébként segíthetne adott esetben a gyerekeknek átjárni egyik iskolából a másikba, vagy egyik korcsoportból a másikba, nem erről. Létrehoztak bizonyos 2 éves felzárkóztató osztályokat, amit csak azért hoztak létre, hogyha a gyerekek még elevickélnek valahogy a 14. életévükre a 8 általános iskolák, de nem veszik fel őket szakiskolába, mert most már nem kötelező. Benne van a törvényben. Akkor felzárkóztató osztályokba küldik őket 2 évesek, nem véletlenül, mert 14 meg 2 az 16. Már is ugyanott tartunk, amiről beszélek kezdettől fogva, hogy elérte a tankötelezettség korhatárát. Híd bizonyítványt kapnak. Láttak már önök olyan vállalkozót itt a környéken, aki híd bizonyítvánnyal majd fölveszi ezeket a gyerekeket, vagy fölvenni? Vagy van itt olyan vállalkozó, aki egyébként híd bizonyítványa majd tömegével fogja foglalkoztatni a saját cégénél ezeket a gyerekeket? Tankötelezettség leszállítása, buktatás, zsákutcás, hídprogramok, és ha valaki még mindig az oktatás rendszerében maradna egy generációba, akkor eljutunk a szakképzésig. 4 évről 3 évre csökkentették. Na nem föltétlenül ez a baj. Mert egyébként 3 év alatt is jó pedagógiai programmal, jó oktatási programmal lehet csodát művelni a szakiskolás gyerekekkel is. Nehezen, de lehet. Itt a tragédia az, hogy 1/3-ára csökkentették a közismereti órák számát. Tudják maguk, mit jelent ez? 12 óra egy héten egy gyereknek. Igen, ám csak bevezették a mindennapos testnevelést. Lejön a 12-ből 5. Ott az osztályfőnöki óra, lejön még egy, mert ez is kötelező. Marad 6 óra. Kötelező erkölcstanóra vagy hittan, ez is kötelező. Marad 5 óra. A szakiskolás gyerekeknek 5 óra egy héten. Egyszer matematika egy 45 percbe, informatika egy 45 percbe, valamiféle magyar vagy történelem egy 45 percbe, esetleg nyelvóra egy 45 percben, meg talán egy kis földrajz, hogy tudja, hogy hol él éppen. És akkor megyünk tovább a gimnáziumok irányába. 40%-kal akarják csökkenteni a gimnázium férőhelyek számát. Na, mi a belépő a felsőoktatás világába? Az érettségi. Hát már, majd kollega elmondja, már tavaly nem jelentkeztek 32 000-en a felsőoktatásba a kormány felsőoktatás politikája miatt. 32 000 gyerek már azt mondta, hogy meg se próbálja. 32 000 gyerek és családja úgy döntött, hogy meg se próbálja átlépni a felsőoktatás küszöbét. Azok a gyerekek, akik tavaly kimaradtak a felsőoktatásból, vagy idén, mert itt állunk a jelentkezés küszöbén, és a kollega a tárgyalásokról jön, és fogalma sincs, hogy milyen feltételeket fog neki a miniszter biztosítani. Ezek a gyerekek 3-5 év múlva nagyon fognak hiányozni a magyar piacgazdaságban. Rettentő módon. És azt mondták, hogy nem lesznek pedagógus elbocsátások. Hát kérem, ha 16 éves a tankötelezettség, csak azért, mert egy kollega itt a védelmezőjük.
16 éves tankötelezettségnél kiesnek a szegény gyerekek az iskolából, nem kell annyi pedagógus. Ugye? Szakképzést csökkentik 4 évről 3 évre, nem kell annyi pedagógus. Lecsökkentik 1/3-ára a közismereti órák számát, nem kell annyi pedagógus. 40%-kal csökkentik a gimnáziumi férőhelyek számát, nem kell annyi pedagógus. És a felsőoktatásban nem kell annyi tanár, mert csökkentik a kereteket, csökkentik a kapacitást és mindent. Nem kell annyi pedagógus. Amikor kiáll a miniszter, és azt mondja a magyar lakosságnak, hogy nem lesznek pedagógus elbocsátások, azt mondom, nagyon felelőtlen és nagyon rövid távon gondolkodik miniszter úr. Lehet, hogy 2014 tavaszáig, a választásokig kibekkelik a nyugdíjazással. De a köznevelési törvény és minden egyes oktatási törvényben bele van építve, hogy hol fogják egyébként kiszórni a gyerekeket, és ezáltal nem kell annyi pedagógus. És ezt azért kell, hogy elmondjam, mert az oktatás tárgyi technikai feltételeire, az épületekre is sorolhatnám, mire történő ráfordítással is gond van, a benne dolgozók bérével pedig mindig gond volt. De az a folyamat, ami zajlik ma, az viszont elviselhetetlen változásokat fog okozni. És ebbe nagyon veszélyes, de azt hiszem, hogy jól megfontolt dolgok vannak. Tessenek belegondolni, hogy ma egy olyan politikai elit vezeti az országot, amelyik a rendszerváltást megelőzően kezdett szocializálódni, zömében a rendszerváltás idején fejezte be, vagy azt követően, vagy 1-2 évvel előtte fejezte be a felsőfokú tanulmányait, és a döntő többsége nagyon leegyszerűsítve teljes egészében vagy félig első generációs értelmiségi. Teljesen tisztában van azzal, hogy a tudás létrán való előrehaladás az a társadalmi pozíció szempontjából is kedvezőbb helyzetbe hozza őket, mint amilyen helyzetbe kerülnének a tudáslétra alján, vagy a tudáslétrán való felfele lépkedés nélkül. És ennek a generációnak egy része feltétlenül tartósan, nem is titkolva, évtizedekre meg akarja tartani a hatalmat. Tessék végig gondolni. Ha azt akarod, hogy egy antidemokratikus társadalmat meg tudjál teremteni, és tartósan fent tudjál tartani, akkor tedd tönkre az oktatást. Az általános iskolától a felsőoktatásig, mert ezzel eléred, hogy elbutított társadalmad legyen. Ez már egy olyan alapvető emberi kérdés, amire mindenkinek választ kell adni. Itt, aki itt ül, nekem, mindenkinek, ebbe az országba külön-külön, hogy akarok-e akár jólétben is diktatúrában élni. Az én válaszom egyértelmű. És én azt gondolom, hogy ez nem volt váratlan. Tehát aki ismerte a kormányt, ismerte a szándékokat, és 2010-től látta a nem csak gazdaságpolitikában megjelenő unortodox gyakorlatokat, az tudta, hogy minden káosz ellenére ez a dolog egy irányba mutat. Kiszolgáltatottá tenni anyagilag és tudás szempontból is a társadalom többségét, és odaadni azoknak a felső keveseknek a tudásjavakban és a pénzben is mindazt, amitől ez a hatalom tartós maradhat. 500 milliárd körülit csoportosítottak át, ha jól emlékszem a számba, de majd kiigazítanak itt a kollégák, a személyi jövedelemadóban. 500 milliárd körülit. Ennek szinte az összes pedagógus vesztese volt. Borzasztó dolog, hogy amióta a 16%-os egykulcsos adó bevezetésre került, folyamatosan a közalkalmazottak és a közszférában dolgozók 60%-át kompenzálni kell. Nem csak a takarítónőt. 50 vagy 500 milliárdot a belső piacról kivontak a felső 10 000 extra fogyasztására, ami nem Magyarországon teljesül. Mert miközben statisztikailag ugyanannyian vagyunk, a valóság az az, hogy már 630 000 alá csökkent a teljes munkaidőben dolgozó közszolgálati munkavállaló, és az 5 évvel ezelőtti 780 000-nek a bértömege 1200 milliárdról
majdnem 850 milliárdra csökkent. Egyik oldalon kivittek a piacról 500 milliárdot úgy, hogy Malibun fizetik ki, vagy Ferrarira költik. Másik oldalon pedig kivittek a vásárlóerőből 350-400 milliárdot úgy, hogy nem kapják meg a közszolgálatban dolgozók, mert a bér stagnál, a létszám csökkent, és zárnak be és mennek csődbe magyar üzletek, kisboltok és kisvállalkozások. És akkor komplexen kialakul az a rendszer, ami gazdaságilag elszegényített, a folyamatokban pedig elbutított emberek tömegét állítja elő. Tehát alapvetően köszönöm a meghívást, én remélem, hogy hasonló témában, tehát felsőoktatás témában lesz lehetőség a középiskolában is megtartani egy hasonló fórumot, hiszen azért azt el kell mondani, hogy bár sikerült minimálisan hátraléptetni a kormányzatot az eredeti szándékaitól, azért a 2013-as felvételi eljárás az nagyon is rámegy a most végző évfolyamnak a bőrére, tehát itt mi, mint hőok, azért nagyon fontos célnak tartjuk azt, hogy a következő egy hónapban a lehető legszélesebb körben tájékoztassuk a végzős diákokat. Ugye a november-december folyamán voltak ilyen kialakult kommunikációs félreértések a kormányzattal, erről szerintem sokan értesültek, hogy elmentünk tárgyalni, nem mentünk el tárgyalni. Itt azért szeretném kihangsúlyozni, már miniszter úr beismerte, hogy mi szerettünk volna már menni hozzá tárgyalni augusztusban, illetve szeptemberben is, csak hát ezt nem szerette annyira a sajtóban is híresztelni. Tehát nem tudtunk úgy elmenni tárgyalásokra, hogyha a hőok elnökségét hívja meg, ugye, aki országos szerv, hogyha délelőtt 10 órakor kapunk egy levelet, hogy akkor 2-re fáradjunk be. Azért ennek még mai tudásunk szerint nem tudunk megfelelni, tehát még nem találtuk fel a teleportálás lehetőségét. Tehát ennek volt az oka, hogy csak a harmadik meghívásnak tudtunk eleget tenni, amit már mi javasoltunk időpontként. Ugye 3 tárgyaláson vagyunk túl, amiben az első, hát az nem éppen volt abban a mederben, amit elképzeltünk. Itt meghallgattuk, hogy miniszter úr és helyettes államtitkár úr mit mondott el, tehát meghallgattuk, hogy milyen reformokat képzelnek el. Tehát ez egy kicsit kudarcba fulladt ez az egyeztetés, tehát itt az elmúlt 8 évezésről, a hallgatók felelősségéről, a felsőoktatásban kialakult helyzetről, mindenről volt szó, és szerintem ez egy jó döntés volt a részünkről, hogy kijöttünk a tárgyalóasztaltól, mert utána érezhető volt a megmozdulásoknak is köszönhetően, hogy egy enyhülés volt tapasztalható, bár mi nem voltunk ott az 5. kerületben, a romkocsmában, amikor is megszűntek a keretszámok, amit azóta is az egyik legfelelőtlenebb döntésnek tartunk, ugyanis most egy olyan zsákutcában hajtunk, ami tulajdonképpen megbecsülhetetlenné teszi a felsőoktatásnak a finanszírozási költségét. Bár itt sokan hangsúlyozzák, hogy figyeljünk arra, hogy megfelelő garanciákat kapjunk arra, hogy ezek a juttatásai ugye a hallgatóknak, illetve az intézményeknek biztosan oda kerüljenek a második fél évben is az intézményeknek a Magyar Államkincstári számlájára. Én azt hiszem, hogy erre a legnagyobb garancia a 2014-es választások, de mindenféleképpen törekszünk arra, hogy ezeket írásban is és megfelelő jogi szövegezésben visszakapjuk. Ugye tegnapi nap folyamán voltunk legutoljára miniszter úrnál, ahol is, hogyha a sajtóból jobban érdeklődők értesülhettek, hogy visszalépés történt a 16 tandíjas szak esetében. Tehát mi 2 garanciát kértünk az előző tárgyaláson, amire most úgy néz ki, hogy igent kaptunk. Az, hogy ezen a 16 szakon, tehát leginkább a jogász és közgazdász képzésben lehessen a lehető legjobbaknak bekerülni állami finanszírozásban. Szerintem itt őszintén lehet beszélni, között a 16 szak között vannak olyan szakok, ami feltehetőleg nem a társadalmi hasznossága a legnagyobb, és ugye ezt sem merte eddig korábban felvállalni semmelyik kormányzati tényező, hogy megmondja azt, hogy melyik szak nem szükséges. Tehát most volt egy ilyen döntés, de az, hogy benullázunk egy képzési területet, azért azt én nem tudom elképzelni, hogy ki az, aki orákulumként meg tudja jósolni, hogy melyik szakterületre milyen szükség van. Tehát ebben semmilyen realisztikus előterjesztést még nem láttunk, és itt azért fontos elmondani, hogy mind a törvények, mind pedig a különböző rendeletek kapcsán semmilyen hatástanulmány nem készült, tehát ami szerintem a legnagyobb felelőtlenség, hiszen hogyha most az oktatáshoz hozzányúlunk, annak az eredményei leghamarabb ilyen 5-10 év múlva lesznek láthatóak, tehát amikor a hallgatók kilépnek az egyetemek, vagy esetleg a középiskolák kapuiból. Tehát ez óriási felelősség, hogy mi ehhez hogy nyúlunk. Tehát lesz egy ilyen kerekasztalunk, ugye aminek az egyik témája a reformok, másik a hallgatói jogok, kötelezettségek. Ugye itt nagyon sok mindent értünk, de a sajtó leginkább a röghözkötést szokta kiemelni.
Itt sikerült egy olyan ígéretet kapnunk, amit írásba is fogunk kapni hétfőn, amikor egy részmegállapodást aláírunk a miniszter úrral, hogyha bármilyen módon változtatás sikerül elérnünk, az visszamenőlegesen is érvényes lesz a tavalyi évfolyamra. Szerintem ez egy fontos dolog. Én úgy érzem, hogy ebben is visszakozás lesz. Ugye nekünk szívünk ugye az lenne, hogy ez ne történjen meg, ez a rögözkötés, hiszen negatív motivációval én még nem tapasztaltam a 18 éves oktatási karrierem során, mióta a közoktatásban vagy a felsőoktatásban tevékenykedem, hogy negatív impulzusokkal lehet pozitívan motiválni a hallgatókat. Tehát nekünk erre lesznek konkrét javaslataink, de egyelőre megvárjuk az Európai Bizottságnak a pilota eljárásának a döntését. Andor László, aki az Európai Bizottságnak a foglalkoztatás politikáért felelős biztosa, vele sikerült találkozunk a múlt héten, és hát ő ugye azt jelentette ki, hogy ilyen jellegű fogalom az Európai Unióban nincsen, úgyhogy ott bizakodunk, hogy ebben a történetben az Európai Unió segítségünkre lesz, akiket szeretünk nagyon noszogatni még az Európai Hallgatók Szövetségén keresztül is, tehát azért hetente kapnak tőlünk levelet, mert nem darálnak olyan gyorsan ezek az Európai Uniós kerekek, mint azt szeretnénk, de reméljük, hogy pozitív eredményei lesznek ennek is. Ugye a 6 pontnak a része volt még a finanszírozás, és hát itt már az elején kitértem arra, hogy azért a finanszírozásban lehetne spórolni, csak ugye nem vállalják fel azokat a strukturális átalakításokat, amire szükség lenne. Hát, és itt is ugye a leginkább az idő a kérdés, hogy nagyon gyorsan akarnak áttolni olyan intézkedéseket, ami tényleg csak a fiskális szigornak a kérdését járja körbe. Ugye a rektorválasztás egy érdekes történet, az egyetemi autonómia. Erről azért nehéz beszélni általánosságban, de itt, hogyha nagyon tömören kellene megfogalmaznom, akkor nem az fog történni, hogy az intézményen belül bárki beadhatja a rektori pályázatát, és a miniszter majd találamra kiválaszt valakit, aki neki szimpatikus, hanem sikerült azt elérnünk, hogy visszaállítsák az eredeti rendszert, miszerint a szenátus választja a rektort, és a miniszternek van egy vétójoga, tehát tulajdonképpen nem választhat ki senkit a saját szíve szerint, hanem azt tudja mondani, hogy őt nem választom ki, de hogyha választok egy olyat, akkor rá tudom mondani, hogy igen vagy nem. Tehát azért ez egy nagy siker ebben a tekintetben. De hát azért csak kínálni kell és mondani kell valamit a tekintetben, hogy mibe gondolkodik ez a szocialista párt a jövőt illetően. Néhány szövegről beszélhetünk csak, úgy gondolom, néhány alapelvről, és aztán majd, hogy másfél év múlva hol leszünk, hol lesz ez az ország, milyen feltételekkel, akkor lehet igazán végső programról beszélni és végső programot mondani. Hát az egyik ilyen szöveg, úgy gondolom, amiről beszélni kell, hogy teljesen értelmetlen, hogy azoktól az önkormányzatoktól, akik működtették az oktatási rendszerüket, és jól működtették, és sikeresen működtették, azok miért ne tehetnék ezt meg, és miért ne lehetne megszüntetni azt az abszurd anomáliát, hogy gyakorlatilag az önkormányzatok ugye a kréta és a égő megvásárlásán túl semmiben nem szólhatnak hozzá az oktatásügynek a működtetéséhez. Mi úgy gondoljuk, hogy egy ilyen esetben vissza kell adni az önkormányzatnak azokat a jogosítványait, amivel korábban már rendelkezett nyilvánvalóan, és például azt, hogy az intézmények vezetőinek a kinevezési joga az önkormányzatnál maradjon, és ne legyen olyan abszurd helyzet, mint ami most van, hogy gyakorlatilag az intézmény vezetőjének semmilyen hatásköre nincs. Egy forintot nem tud kifizetni, mert hogy még kasszája sincs az önálló intézménynek. De egy másik ugyanilyen abszurdum és anomália, nem tudom, hogy tudják-e, hogy a 2010-es kormányváltás követően az az abszurd helyzet állt elő, hogy az adófizetők pénzéből a költségvetés többet juttat az egyházak által fenntartott közoktatási intézményeknek, mint az állami meg az önkormányzati intézményeknek. Úgy gondolom, hogy ez a helyzet ez nem fenntartható, és nem is indokolható semmivel, hogy a közpénzből miért kellene erre a célra többet fordítani. Tehát úgy gondolom, hogy ez is egy másik olyan alapelv, amit mindenképpen rögzíteni kell. De hát ugye itt szó esett a szakképzésnek a rendszeréről is, hát az, ami most kialakult a szakképzésben, az egy paródia, az nyilvánvalóan nem fenntartható. De ugyanez elmondható a középfokú oktatási rendszerről is, tehát ez egy másik olyan szintén alapelv,
amit meg kell adni az önkormányzatoknak, azt az önállóságot, hogy olyan színes oktatási rendszert képesek legyenek létrehozni és működtetni, mint amit szerénytelenség nélkül talán mondhatom, itt Tiszaújvárosban működött a mi különböző iskoláinkban. És néhány szót nyilván mondani kell a felsőoktatás ügyéről is. Az a tandíjrendszer, amit ugye diákhitelnek mondanak, de hát a hitelnek az a jellemzője, hogy azt vissza kell fizetni, tehát ez mégiscsak valami tandíj. Hát ez természetesen elfogadhatatlan és megmagyarázhatatlan, de a mi javaslataink egyike például az, hogy az első év legyen az a bizonyítás éve a felsőfokú oktatási intézményekben, ahol senkinek nem kell tandíjat fizetni. És aztán létre kell hozni egy ilyen szociális alapú állami ösztöndíj rendszert, amely segíti azokat a tanulókat, akik egyébként tehetségesek, de az anyagi lehetőségeik nyilvánvalóan nem megfelelőek ahhoz, hogy megfelelően tudjanak működtetni. Tehát ezek tényleg csak néhány olyan pont volt, nem lehet olyan programot letenni az asztalra, amire azt mondhatnánk, hogy 2014-et követően a szocialista párt majd ezt fogja végrehajtani, mert nem tudjuk, hogy milyen rendszert öröklünk majd 2014-ben, de ezek olyan alapelvek, úgy gondolom, amihez egyébként ragaszkodhatunk, meg ragaszkodni is fogunk 2014 után is. No, akkor eljutottunk oda, hogy kérdéseket lehet feltenni. Én is szeretek sokat beszélni, mint Varga Laci, mert hogy pedagógus voltam, már most nyugger vagyok. Azt mondom most, kedves barátaim, hogy Csokonaival élve, hogy az is bolond, aki pedagógussá válik Magyarországon. Mi tüntettünk szocialista létemre Fodor Gábor ellen is, meg Magyar Bálint ellen is. Mert lehetett, és mert mertünk. És most az a legnagyobb problémám és szívfájdalmam, hogy úgy látom, hogy nagyon-nagyon félnek az emberek. És az első kérdésem Varga Lacihoz lenne, hogy van-e a közszférában egyáltalán hajlandóság és kiállás? És a fiataloktól azt kérdezem, hogy van-e, elhiszitek-e ti azt, hogy azok a ponthatárok úgy alakulnak, hogy tényleg meg lesz az esélyegyenlőség, és hogy azok a szerződések tényleg olyanok lesznek, hogy nem lesznek röghöz kötve, mert én most mondom, ha én 40 éves lennék, én úgy elmennék ebből az országból, hogy csak nyári időszakban jönnék haza. Nem azért, mert nem szeretem, azért, mert olyan a politikai hangulat, hogy hova tovább már az embernek azt is titkolni kell, hogy valamikor úttörő volt. És a Kunhalmi Ágnestől meg azt kérdezném, hogy az elmúlt időszak kritikájának nagyon örültem. Egyet nem említett az, hogy az ellenőrzés a közoktatási intézményekben, de mondhatnám akár az egyetemeken is. Mert azok a minőségbiztosítási tervek, azért én láttam Garmadával őket, azok nem arról szóltak elsősorban. Tehát az ellenőrzés hogyan valósulhat meg? Tehát amíg mindenhol van egyfajta pozícióféltés, aztán van egyfajta olyan, hogy úgyse én, hanem a másik. Ugye annak a német lelkésznek a szövegét lehetne idézni, bejárja a világsajtót, hogy én nem szóltam, azt amikor engem vittek, akkor meg már nem volt, aki szóljon. Óriási nagy a szolidaritás hiány, a félelem, ugyanakkor azt is látom, hogy a kiszolgáltatottság is. Valóságosan. És akkor, amikor az egyszemélyi függések totális rendszere kialakul, bizonyos helyeken létezik is, akkor sajnos természetes, hogy óriásivá válik a félelem. Amikor jogszabályokban a bizalomvesztés az felmondási indok, és amikor a Magyar Alkotmánybíróság megsemmisítette az indoklás nélküli felmondást bizonyos jogszabályokból, akkor be lehet helyére hozni indokként a bizalomvesztést. Hát akkor ez nem csoda. Tehát meg kell osztani, mindenkit meg kell osztani, szalámizhatóvá kell tenni, és meg kell találni azokat, akik a mieink. És akkor utána meg kialakul a nem mieink még nagyobb félelme. Tehát erre nem tud választ adni egy mozgalom, ezen belül a mozgalomnak egy képviselője se. A társadalom tud választ adni. A társadalom tud. Ezért én azt mondom, hogy a pedagógus felelőssége azért nagyobb, mert bizonyos területeken a kizárólagos értelmiségi mintát és példát csak ő adja. Bizonyos területeken nincs más. És ez nem Tiszaújváros. Hát itt vannak közgazdászok, mérnökök, sorolhatnám.
de már a kis településeken jószerével csak pedagógus jelenik meg, ha megjelenik egyáltalán, ha még van iskola, vagy bocs Pista, hát te mondtad, ezért használom, nyugerként. Hát most ez is lehet vicces szó, meg durva, meg sértő. Tehát igazából a pedagógus felelőssége pontosan azért, mert a funkciói előremutató, hiszen a felnövekvő generációt neveli, ebbe a bátorságba is lehetne nagyobb, néha a szervilizmus látszik, nem csak nálunk, de hogy mondják, hát dolgozunk rajta. Aztán, hogy sikerül, azt nem tudom. Megpróbálok gyors lenni, hogy több kérdésre is tudjunk válaszolni. Hát, hogy elhisszük-e a ponthatárokat, hát erre én csak annyit tudnék mondani. Igen, tehát elhisszük a ponthatárokat, ez a hiszem, ha látom. Tehát ugye ezért kértük azt, hogy legyen egy garanciális százalékos megoszlás is, tehát hogy húzhatunk egy 460 pontot mondjuk közgazdászra bekerülésre, vagy nem tudom, andragógiára, csak a másik oldalt is nézzük. Tehát mindenféleképpen szeretnénk, hogy törvényszinten megjelenjen a százalékos bekerülési küszöb, ezzel szerintem egy jó lépést tudunk elérni. Ami viszont fontos, hogy bármi, amiről most beszélünk, itt januárban a minisztériummal, az csak is kizárólag erre a felvételjárásra szól. Tehát azt látni kell, hogy ez a keretszámok nélküli világ, ez azért egy elég megfoghatatlan maszlag. Erre talán azt lehetne mondani, hogy nem mi nem értjük a kormány szavát, hanem ők nem értik a felsőoktatás felvételi rendszerét. Erre egy nagyon jó példa, hogy ugye, amikor találkoztunk miniszter úrral, akkor ő is bevallott, hogy ő is aznap hallotta Orbán Viktor úr bejelentésére, hogy nem lesznek keretszámok, tehát ő is meglepődött, de az a 2 nap alatt kidolgozták a kapacitások rendszerét. De ezt egyébként sikerként is elkönyvelhetjük, hogy 2 naponta változnak a stratégiák, mert legalább úgy néz ki, hogy mozgó állásponton vagyunk. Elhiszük, hogy nem lesz hallgatói szerződés, tehát amit mondtam is, hogy hallgatói szerződés ugye eddig is volt, amiben ugye a hallgatók jogai kötelezettségei rögzítve voltak. Itt a röghözkötés a kérdés. Én nagyon remélem, hogy egy ilyen szűk keresztmetszeti problémát, mint ami az orvos kérdés, mert ugye tulajdonképpen a hallgatói szerződésben a röghözkötés az orvos problémája és az elvándorlásra adott válasz volt, hogy tudunk erre jobb megoldást találni. Itt személyes szimpátiákat tudok mondani, hogyha mondjuk nekem lesz egy 400 000 nettós fizetésem, akkor én lehet, hogy a SZIA-ból plusz 1%-ot szívesebben felajánlanék a felsőoktatás finanszírozására, mint az, hogy megkössük magunkat és tényleg egy olyan döntés hozzunk, ami ugye 20 év múlva lesz eredménye, és addig kormányok jöhetnek, mehetnek, bárki felülírhatja. Ugye plusz költség az, hogy ezt követni, tehát majd mindenki perelni fogja az Európai Uniónak a különböző államaiban lévő hallgatókat. Tehát azért a valóságtól kicsit elrugaszkodott egy elképzelés, de hát azért lássuk be, hogyha egy orvos kimegy Németországba dolgozni, akkor 2 hónapos fizetéséből ezt még vissza is tudja fizetni, de nem ez a lényeg. Tehát a problémát azt mindenki látja, hogy kevés az orvos is elvándorolnak. Teszem azt, nagyon sok orvos ismerősöm van, aki már külföldön dolgozik, és hát én is elmennék, hogyha 100 000 forint versus 1,5 millió forint lenne mondjuk 40 kilométeres távolság, vagy mondjuk Ausztria, meg mondjuk a nyugat-magyarországi határon élő hallgatótársainkat látjuk, tehát az a 40 km és 15-szörös fizetés, szerintem ez nem gondolkodás kérdése, hanem ez egy másik problémakör, amit rendezni kell. És itt a kollega említette a tömegesítést. Meggyőződésem, hogyha az elmúlt 10-15 évben a politikai elit nem nyitja ki a középosztály széles tömegei előtt a felsőoktatást, azok előtt, akikről azt mondja a mostani kormány, hogy nem odavalók, és valójában úgy akarja a minőségét emelni a felsőoktatásnak, hogy csak általa arra érdemeseket akarja beengedni. Tehát ha nem tesszük meg azt a tömegesítést, amit megtettünk, meggyőződésem, hogy dupla akkora munkanélküliség Magyarországon. A GDP 2/3 a szolgáltató szektorban termelődik meg, változik folyamatosan a gazdaság szerkezete, ezt nekünk meg kellett tenni. És itt sem leszek félszívű vagy álságos. Hát persze, hogy a diplomások közül nem mindenki kap egyből állást. Az is igaz, hogy sokan egy darabig nem a saját szakterületükön vagy saját szakmájukban helyezkednek el. De hogy a kollega rendkívül jól megfogalmazta. Akinek ma diplomája van, a sokkal jobban védett a válság kihívásaival szemben. És a röghözkötés, az elvándorlás nem egy szerződéssel kezdődött, nem a röghözkötéssel. Az együttes hatásra hívnám fel a figyelmet. Oda-vissza mindig volt egy
kibeáramlás az országban. De az elmúlt két és fél évben egyszerűen rohamszerűen indult el. Ez nem véletlenül. Amikor egy leányzó vagy egy fiú odaáll a szülei elé, hogy én elmegyek ebből az országból, mert be se jutok most már saját felsőoktatási intézményeinkbe, vagy felsőoktatásomba, lehetetlenítik el a rendszert, akkor mit mond neki az anyja? Ide figyelj! Apádat a bérkommandónál Rogánék az egykulcsos adó miatt megalázták. Nagyanyádat 2 hete megalázták a rokkant felülvizsgálatot. Én pedagógusként nézem, hogy melyikünk lesz az az 5., amelyikünket a tantestületből el fogják küldeni. Editkém, menjél, megyünk veled! Ez a kulcsa az egésznek. És persze a bér az fontos. Magyarország sose tudott a nyugat-európai bérekkel. Még 20 évig nem fog sajnos. Pedig erre törekszünk mindannyian. Ez volt a rendszerváltás nagy álma. Amit egyébként most eredendően föl is adnak azok, akik a rendszerváltást csinálták, de ezt a zárójelet nem nyitom ki. Nem a bér. Egy gyerek, ahova születik, sokszor ott akar élni, szerelmesnek lenni, férjhöz menni, megnősülni, boldogulni és dolgozni. De ha bezáródik egy országba egy család vagy egy egyén előtt minden lehetőség, akkor nem lesz más választása. És a világ kinyílt. Vége van annak, amikor az országhatárokon le lehetett húzni a rolót, és azt mondtuk, hogy akkor majd mi boldogulunk. Ennek vége. És azt kell, hogy mondjam, Orbán Viktor az elmúlt 20 év politikai elitjének utolsó legrosszabb attitűdjeit hozza elő. Ahogy nyitottam úgy, akkor az ászló is az enyém. Tehát széleskörű elemzést kaptunk. A közoktatásról, szakképzésről, felsőoktatásról, érdekvédelemről, felsőoktatásban a hők munkájáról, illetve egy gazdasági rávilágítást is kaptunk, hogy hogyan lehetne finanszírozni, illetve mit kellene tenni. De egy valami biztos, ami a legfontosabb, a tudás. A tudást azt nem lehet elvenni senkitől. Az oktatást és a tudást biztosítani kell mindenki számára. Legyen az szegény vagy gazdag. Amit most látunk, hogy a szegény gyerekek maradnak ki az oktatási rendszerből. A 16 éves korra történő csökkentés az iskolákban, én úgy gondolom, ez fogja előmozdítani. Egyre több képzetlen, sajnos szegénycsaládban felnövő gyermekkel fogunk találkozni. Nem ez a célunk. Nekünk az a célunk, hogy egyformán hozzájusson mindenki ahhoz a tudáshoz, amit a magyar oktatási rendszer biztosítani tud. Jól felkészült pedagógusaink vannak. Egy jól felépített rendszer kell hozzá. Én úgy gondolom, hogy itt elmondta elnök úr Zsolt megjegyzésére az erős minisztérium. Nekem az a véleményem, hogy erős külön minisztériumok, szakminisztériumok kellenek minden területre. Oktatás, egészségügy, aki konkrétan tud foglalkozni az adott terület problémájával. Gyakorlatilag ugyanazokat a problémákat látjuk az egészségügyben is, mint az oktatásban. Az elvándorlás. Felvetődött az orvosok elvándorlása. Nem csak a határ széléről mennek az orvosok, hanem az ország minden területéről. És sokszor elmondtam, elmentek már itt a tokai barátaink, de szerencsések még itt vannak. Sokat beszélgettünk ott a falvak látogatása során. Mindenkinek a fő problémája a munkahely, az oktatás, a pénz és az elvándorlás. Ha az értelmiség itt hagyja Magyarországot, mi lesz ebből az országban? Ki fogja tanítani a gyerekeket? Ki fogja gyógyítani a társadalmat? Ki fogják megtermelni majd remélhetőleg a mi nyugdíjunkat? Kik lesznek azok? Talán most az a válasz, hogy nem látjuk. Nem mondom, hogy senki, csak nem látjuk a végét. Én tényleg arra kérlek mindenkit, megköszönve minden előadónak, hozzászólónak az elmondottakat, hogy menjen el, és mondja el a szomszédjának, a kollégájának, hogyha sokan vagyunk, nem tudnak bennünket megtörni. És most sokan voltunk.
De leszünk még ennél sokkal többen, biztos vagyok benne. Az emberek elégedetlenek. Nagyon sok területen. Nekünk az a feladatunk, hogy minden területen rávilágítsuk a tekintetüket, a figyelmüket a problémára. A problémákra megoldást keressünk, ezt mutassuk be. Aztán, ha remélhetőleg, bízva mindenben, kormányt alakítunk, akkor végre egy normális, sikeres útat erőlődjön ez az ország. Nagyon szépen köszönöm mindenkinek, hogy eljött, elfogadta a meghívásunkat. Még egyszer külön köszönöm az előadóknak. És tényleg azt kérem mindenkitől, hogy hazafelé vigyázzon magára, rossz út van. Jó pihenést kívánok, és köszönöm a jelenlétet. Jó éjszakát!